Üdvözlet minden kedves anime szerető társunknak! Ez itt az Animánia, én Kiddó vagyok, lássunk is neki! A mai nap egy igazán ismert animét hoztunk el nektek, ez az Eruferrito. 2004-es, a jelenben játszódik. De ez nem teljesen igaz, mert már 2014-et írunk. Több mint 10 éves, de a mai napig szedi áldozatait. Alapsztorink az, hogy egyes emberek valamilyen oknál fogva mutálódtak, mely külsőleg, valamint az erejükben mutatkozik meg. Fejükön 2 szar van, és emellett mágikus karokkal, más néven vektorokkal rendelkeznek, amik az emberi szem számára láthatatlanok. Őket Diklóniusnak nevezik. Az ő szemükön keresztül mutatja be a mű az emberi faj sötétségét, amivel akár mi is találkozhatunk az életben. Ecchi és horror besorolást kapott a mű, de nem az ijesztő mi volt miatt, hanem az anime egyes jeleneteiben található töménytelen sok vér miatt. Akik szeretik ezt, azok fellélegezhetnek, mivel cenzúra nélkül is megtekinthetik. És igen, Ecchit is tartalmaz. Érdekes párosítás, de valahogy enged fellélegezni 2 mészárlás között, így nem tud monotonságba fulladni. Megtaláltunk benne szerethető kislányos karaktereket, perverz nevelőapát, idegbeteg katonát, vért, csupasz melleket, rengeteg helyzet és jellemkomikumot, továbbá rengeteg egyéb fanszervizes jeleneteket is. Viszont a nagy kérdés, hogy kinek is lehet ajánlani. Akik szeretnek megbotránkozni az emberi szélsőséges természeten, nem prűdek és nem tántorodnak el a vérlátványától. Tényleg jó az Eruferrito? Való igaz, hogy rengetegen látták, és egy pár kérdés felmerülhet az emberben, de én azt mondom, mindenki döntse el magának. Annyi biztos, hogy én személy szerint ajánlom a művet mindenkinek. Az Eruferritóról részletesebb és átfogóbb elemzést az ismertetőben fogunk szállítani. Köszönöm a figyelmet!